Itt építik a liftnek az alapját. Ez lesz az alsó rész, és ahol a daru van, ott lesz a fogadó rész. Gondolom a munkások is naponta lejönnek ide gyaloggalop, úgyhogy nem egy ilyen megterhelő. Van egy bio WC-jük. Egy étkezőjük. Meg hát egy büfé, és láttam előttem jött a büfés. Ő hozta le a cuccokat, hagyományosan a fején. Kicsit nagyok a hullámok, ezért a vörös zászló ki van rakva. Nem is sokan fürdenek. Az igazi turisták csak azért jönnek le, hogy az instaképüket megcsinálják. Pont készül egy. Mondjuk a környezet alkalmas-e. Én elindulok visszafelé. Látom, páran készülnek fürdeni is.